fogok építeni! Házat tartani! Oh, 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 yeah! Kirendelj az üveg, kirendelj! Megbaszolódálom, mert nem teszem. Kizírom a nád. Mindig rossz a net. Ahányszor csak meg akarom keresni, hogy építeni szeretném a szerelmes levegőházat! Yeah! Virág megdöglik a röhögéstől. Virág megdöglik a röhögéstől. Ó, haver! Én megdöglök itten! Virágnak nincsen Facebookja! De. Oh yeah! Az csak nem! Abba hagytad a videót? Énekelj még tovább. Már megy egy perce! Már megy egy perce! Oh yeah! Házat akarok építeni! Levegőházan bulit tartani! Sétálnak az emberek, sétálnak a lányok, sétálnak a medvék, az egyik nem hozta a másikat a biciklik közé. Jaj, de vicces, Ulli. Ott van Daniela. Gurul a medve! Gurul a panda maci! Az az elefántoska! Én az elbaszódik! Az isteni! Pörög össze-vissza! A hülye emberke! El fog szédülni, és meg fog dögleni. Én is lájkoltam, és kommenteltem is. Házat akarok építeni, és levegőházban bulit tartani, ami mellett vízeszés folyik, a másik oldal meg láva bugyog. Oh yeah! Ez itt a Blue! Oh igen! Én voltam a mai sláger!